Üdv, skacok! Újra most folytassuk a menő kis túlélőnket. És ott tartunk, hogy ezt ki lehet szedni, de én nem szedem ki. Szóval alszunk, ott tartottunk. És akkor az volt már a tervem, hogy megnézzük azt a kapszulát. Meg majd hazafelé hozzuk az ülőt is, amit találtunk ott a sírnál. Sajnos egy kicsit sérült az üllőnk, mert az a neve, hogy kicsit sérült ülő. Lehet, hogy kellett volna még csónakot hoznom. Szénet, ezt bányászol. Elég éhesek vagyunk. Lehet, hogy túl hangos a kajazabálás. Zabáljuk, mint az állat. De tényleg tök jó volt ez, hogy beraktak ezt a különleges építményeket. Hát itt is van vas. De mi a kapszulából jobban szeretünk szedni vasat. A biztonságban. Jó, majd még visszajövök ide. Lehet, hogy erről majd megkerüljön. Csinálok ide egy utat. Jó, itt lehet, hogy majd ide is eljövünk. Gyorsabban ide találjunk, és ide hosszunk. Jó, csinálok ide hidat, mert valószínűleg nem fogjuk most az összeset elvinni innen. Hát nem maradt blokkunk, ami nagy kár. Akkor vágunk egy kis fát. Egyelőre még fabaltát használunk. Jó, ebből most lecraftoljuk. Na most nem röhögtetsz. Jó? És akkor felépítsük magunkat oda, hogy a tetejéről kezdjük. Oké. Kezdhetjük is szedni a vasat. Kapszulából. Egyébként sok videósnál láttam ilyen ugye az tegnap volt a bevezető, ugye igazából nektek tegnap előtt, csak
nekem tegnap volt a bevezető, és nem tudok még annyit a videókészítésről, hogy lehet zenét belerakni, meg ilyen, tudjátok, ilyen videókezdést csinálni. Majd írjátok meg kommentbe. Meg az előző videónál nem láttam olyan sok megtekintést. 4 volt megtekintés. Ami meg hát a csőd szélén van. Úgyhogy valamivel népszerűbbé kellene varázsolni. Talán a címmel. Bár az a gond, hogy eléggé kevés videót forgathatok. Ugyanis hát nem sok 5-öst kapok. De matekból még. Egyszer okos vagyok, egyszer hülye. Na mindegy. Sárga épa az mindig finom. Jó. Menjünk is haza. Ez itt szépen meg van ezt csinálva. Ó, itt a szakadék. Átugrottam. Szakadék, szakadék. Oké. Menjünk is haza. Mindig 6 perces a videó. Pedig most olyan 9 percet akartam. Körülbelül olyan 9 perces legyen a videó. Már haza sem tudok találni. Bajom az ismerős. Jó, itt is van a bányánk. Amiben majd később visszatérünk. Ugyanis már van egy saját dungeonünk, vagy bányánk. Alagutok. Barlangunk. Becsárjukunk. Állandóan csak a répát kell zabálnom. Semmi lelkeset nem csinálok. Jó, szóval az ürlőt azt ide le is rakom. Ó, lézerkard. Tök menő a lézerkard. De egyébként ez olyan, mint az alapkő, ezt nem lehet kibányászni. 31 vasérc. Jó, hol a kemence? Ja, itt van nálam. Ezt még nem raktam le a kemencét. Itt lesz ez mellett. A 10 szenet, ezt süljél már. Oké. Sülés. Tarzanozunk. Gyerekek. Lehet, hogy egy picit halk vagyok. De mivel eléggé le van hákítva. De amúgy elvárásokat is tehettek a kommentbe, hogy jaj, olyan rossz a kamerafelbontásod, meg ilyen rossz a hangod, meg mindenféle rossz. Kapcsolt ki a vakut. Egyébként a vaku az ki van kapcsolva, csak az előző részben elfelejtettem kikapcsolni. Hát lehet, hogy elnézek arra. Gomba. Ezt veszünk egy kis gombát. Hát eddig csak 2 gombánk van. Itt lehet, hogy be kellett volna építkeznem, ha nem lenne az a gyönyörű szépséges házikó, amiben elrakok. Igazából gombaragolra akartam ezt a néhányat. Jó, itt még van is egy... Nem tudom, hogy nekünk minek kéne ez a sóder. Vagyis homok. Ó, malacka! Bár nagyon sok kajám van, úgyhogy nem hiszem, hogy a malacra kéne pazar. Vagy a malacot. Eltűnt a kardom. Ó, de jó lenne Prismarine card. Ja, megvan! A hókard vegyem.
Vegyenek már fel. Oké. Elég 10 perces a videó. Megöljük a malacot és búcsúzok is. Jó. Ó, szevasz malac. Megetettem a malacot. Hát, szevasz haver. Itt több húst adsz. 4 sült sertés szeretem lesz, ha kisült majd a vasam. De egyelőre úgy látszik, hogy cserben is kell hagyni ezt a menő kardot, mert a vas az jobb, értékesebb kard, de ennek a kinézete ez olyan, mint egy 200-as sebző, vagy totál durva kard, valamilyen modos kard, mint a ha lenne valamilyen dart érc. Ja, nem crafting table. Van valamilyen bőrcuccom. Semmi. Megvan a vas. Bepakolunk a chestbe. Véggyöngy, az most nem kell nekünk annyira. Húzat is berakjuk. Répa, horgászbotot is. Nyers. Disznóhúst. Gombát. Fát. Tényleg nem szedtem vissza ki a Prismarinnak a gombáját. Na! 11 perc. Akkor már nem ez. Jó, búcsúzni szeretnék. Én Roller voltam. Remélem tetszett ez a videó. A harmadik rész az már csak jövő héten fog megérkezni. Tehát ne várjatok holnap egy új videót. De remélem végig nézitek a videót, nem előre tekertek. Várom a lájkokat, a megtekintéseket, főleg azt, aki nem tekinti meg a videót. Vagy tényleg hirdessétek a videómat. Annak nagyon örülnék. És aki nem tekinti végig a videómat, az ezzel a lézerkarddal fog meghalni. A tárt érces lézerkarddal. És kérlek lájkokat, kommenteket, azokat nagyon várok. Azt nagyon kérem a kommenteket, azokat nagyon kérem. És hát még kellenéne... Ó, mekkora fejem van. Még kellenének meg feliratkozások is. De már 3 perce beszélek. Sziasztok!